Folytatjuk, hogy mi várható, meg mi van a felsőoktatásban. Magyar Bálint a vendégem, jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Az imént Rogán Antal azt mondta, 55 ezer hallgató tanulhat jövő tanévtől a kormány több mint tervei, már ez elfogadott döntés, ingyenesen vagy államilag támogatott helyen a felsőoktatásban. Hát akkor ez mégis csak előrelépés, nem? Hát attól függ, mihez képest, ugye a szokásos trükkök egy része. Annak idején, tehát az előző kormányok idején a finanszírozása a felsőoktatásnak azt jelentette, hogy a diákok azok a felvételit nyertek, akkor egy vouchert vittek magukkal, ami állami pénzt jelentett, állami normatívát, tehát az egyetemek tudták, hogy akit felvesznek, azután erre és erre a szakra ennyi pénzt automatikusan megkapnak. Ezzel szemben most ez a rendszer megváltozott, hiszen egy bázis finanszírozást vezettek be, intézményi finanszírozást az egyetemeknek, majd rájuk engedik a diákokat. Hogy a kettő esetleg köszönő viszonyban nincs egymással, az a pénzügyi kapacitás, amit a költségvetés biztosít, és az a diák mennyiség, hát ez majd az egyetemek gondja lesz a csökkenő, a romló minőséggel, mármint hogy hogyan tudják ellátni a diákokat. Ha megnézzük, hogy 2006-2007-ben 211 néhány milliárd forint volt az állami költségvetésből a támogatás, ez most reál értéken olyan 280-290 milliárd forintnak felelne meg, körülbelül ez a GDP 1%-ának megfelel, amit a kormánynak be kellene tennie a felsőoktatásban, és ehhez arról beszélünk, hogy a 125 milliárd, amit elfogadtak a költségvetésben, az mennyivel nő? Nem tud annyival nőni, miközben a növelésben is rengeteg trükk van. Duplájára ezek szerint. Hát kellene nőnie ahhoz, hogy a reál értékben azon a szinten legyen a finanszírozás, mint 2006-2007-ben. De Rogán Antal azt mondta, hogy igen, tehát ez az 55 ezer fő és a egyetemek financiális lehetősége, az számításaik szerint még maximum egy ilyen 10-20 milliárd plusz forrást igényel, az pedig megvan az átcsoportosítható. Hát, amár egyébként lerontott számokhoz képest, amár egyébként megszorított számításokhoz képest, és az a pénz, amit most hozzátesznek, azok részben trükkök. Vegyük először, azt mondták, hogy az egyetemek adósságát kiváltják. 24 milliárd? Nem, az egyetemek adósságának jelentős része egyébként OEP tartozás, amit nagy részt a négy orvos egyetemnek orvosi képzésnél a klinikáig halmoztak fel. Tehát, hogy ezzel egy füst alatt mondjuk egy egészségügyi finanszírozási problémát megvannak, az rendben van, de annak az oktatáshoz semmi köze. Ott van számon tartva az egyetemeknél ez az adósság, de valójában nem az oktatás fogja javítani az, hogyha az orvosi egyetemek klinikáit kiváltják. Vagy vegyük a másik példát, a PPP beruházásokat. Na, erre mondtam, hogy 24 milliárd, a hát bejelentés 24... szerint ennyit szánnak rá a problémák 24... kiváltására. Igen, jó. Ennyiből az összes PPP-t nem lehet kiváltani, nem is lenne értelme. Az a hitel, amit annak idején a beruházók felvettek ezekre, azok kedvezőbb hitelek voltak, mint amilyet most a kormány egyébként fölvesz a nemzetközi tőkepiacon, tehát egy olcsóbb hitelt vált ki egy drágábbal. Ráadásul az egyetemek, amit fizetnek az intézmények, tehát nem a költségvetés, hanem az intézmények, azok a új vagy a rendbehozott, felújított létesítményeknek a működtetési díjai. Tehát ha ezt a PPP-t most azt mondják, hogy kiváltja a kormány, és nem kell a PPP-t fizetni, akkor majd a gázszámlát, a takarítót, az üzemeltetést, a villanyszámlát kell külön fizetni. Tehát az egyetemeknek ez megtakarítást valójában semmit nem jelent. Ott ezt akartam kérdezni, azért ezt ne úgy képzeljük el egy ilyen típusú nagy intézménynek a működését, hogy mint mondjuk egy családi kasszát, hogy na jól van, akkor félretettem téli kabátra, de most nincs is olyan hideg tél, akkor ne vegyünk téli kabátot, akkor vegyük meg inkább a mosógépet, vagy fizessük ki a villanyszámlát, meg az összes rezsit. Tehát, hogy mindent mindennel nem lehet átcsoportosítani, hát, az egyetemnél. Mondjuk az Európai Uniós források támogatása is ezt jelenti, hogy azt nem nagyon lehet működési költségekre fordítani. Várjunk meg, akkor kicsit folytatom, de mindig kérdőjel van ám a végén, hogy jól értem-e. Tehát, ha mondjuk most 24 milliárd forintot ráfordít az állam, és különböző PPP konstrukciókból kivásárolja az egyetem jelenlegi hitelbéli tartozását, attól még nem tud egy egyetem több hallgatót felvenni történelem magyar szakra, mert a kettő nem ugyanaz a fotel, ezt nem lehet innen oda áttenni. De ennél többet mondok. De jól gondolom, hogy nem. Természetesen ilyen könnyen átrakni nem lehet, de itt még erről sincsen szó, hogy felszabadul valami, amit el tud-e költeni másra, mert nem szabadul fel, amit az egyetemek most fizetnek, körülbelül 10 milliárd forintot évente, az nem más, mint az üzemeltetése a
renovált, felújított épületeknek, vagy pedig az újaknak az üzemeltetése. Ezt, hogyha kiváltja az állam, és azt mondja, hogy ettől kezdve nem az üzemeltető beruházói az épület, és nem PPP-ben fizetem, az egyetem megkapja kvázi az épületek üzemeltetését, és ezeket nem a PPP-s beruházónak és fenntartónak fogja fizetni, hanem a közüzemi díjszámlákat fogja fizetni. Egy különbség természetesen lesz, hogyha spórolniuk kell, akkor elindul az a szokásos történet, hogy lerohadnak ezek az intézmények néhány év után, mert innen fognak kispórolni pénzt, a PPP-s konstrukció pont azt teszik lehető, hogy ez ne történjen meg. Tehát ennek ilyen értelemben megint egy játék a számokkal, ez úgy nevezem a kormány szokásos borz technikája, hogyha megszorítják, akkor egy kommunikációs bűzbombát lövel ki magából, és abban nem nagyon lehet eligazodni, és természetesen, aki nem tudja konkrétan mélyen a költségvetési tételeket, akkor lehet végigbűvészkedni ezekkel a számokkal. De még egy nagy különbség van. Én esküszöm, addig fogom be az orromat, még meg nem értem. Tehát az igaz, hogy például 55 ezer fő, az gyakorlatilag azt jelenti, ami az idén is van. Tehát, hogy idén is ennyien vannak felsőfokú intézményben állami képzésen, és akkor jövőre is ennyien maradnak, tehát nem fog csökkenni. Nem, most azt számítják, hogyha berakják ezt a 25 plusz 50 milliárd, tegyük fel 50 milliárd forintot, akkor el fogják érni azt a szintet, amilyen az idei költségvetésnek a tervezése volt, mint hogyha ez ugyanaz lenne, de ez nem ugyanaz a szám, mert az OEP-es tartozásokat levonom belőle, abból a hallgatóknak nem lesz jobb az 55 ezer hallgatónak. Ha a PPP-t kiváltom, attól ugyanúgy kell fizetni az egyetemnek, ez is egy trükk ilyen értelemben. A végső szám lehet annyi, amennyi egyébként már most borzasztó kevés, már a 2012-es eredeti szám, és tényleg semmi garancia nincs erre, én meg tudom jósolni, nem nagy jóslehetség kell hozzá, hogy a 2013-as évben évközi elvonások lesznek, aztán rendszeresen és különböző módon történő megszorítások. Szóval akárhány diákot vesznek fel, ezt most értsük úgy, hogy az egyetemnek kell állnia ezt a költséget. Hát természetesen át van nyomva az egész konfliktus az egyetem szintjére. Kérem szépen, mi olyan jó fiúk vagyunk, hogy beengedünk mindenkit, mármint nem mindenkit természetesen, beengedünk mindenkit, és hát az egyetem nem tudja ellátni a feladatait, hát mi odaadtuk a pénzt, pedig nem adták oda azt a pénzt, az a pénz már akkor is hihetetlen távol volt attól, ami a szükséges finanszírozáshoz kellett volna. Na, az imént azt mondta a hallgatói hálózat aktivistája, hogy ők folytatják karácsony után is a tiltakozást, amíg el nem érik azt a 6 pont közül az egyiket, hogy tárgyaljanak velük. Köszönöm szépen. Én is köszönöm. Önöknek is köszönöm a figyelmet, egész heti figyelmet, és nagyon-nagyon boldog karácsonyt kívánok önöknek a hosszú hétvégére, a hosszú karácsonyi ünnepekre. Találkozunk a két ünnep között, akkor is várom önöket 27-én és 28-án. Viszontlátásra!